Ne beszélj! És akkor sommért van, amikor... Mami, vedd el a betűszerűvágót! Nem, hogy keresünk valami más állást. Tudják, mit mondok, úgy tönkretették volna. Az biztos. Rengeteg fiatalságot egyszer elengedték sommérről. Dani. Városon nem szabad.
Fedezd fel te is Hunyad megyét, Erdély kapuját. Hunyad megye olyan, mint az Alpok, csak közelebb, természetesebb, vadabb és nyugodtabb. Ez itt Erdély valódi arca, ahol még nem tömegturizmus vár, hanem felfedezésre váró csodák. Sokan úgy gondolják, hogy Erdély egyenlő Székelyfölddel, pedig Erdély sokkal közelebb kezdődik. Budapesttől, Szegedtől vagy Debrecenből mindössze fél napú autózás, és már a Retyezát vagy a Páring hegység hegyeinek vadregényes világában lehet. Nem kell 10 órát utazni, mint Székelyföldre. Hunyad megye sokkal közelebb van, mint gondolnád, így akár egy hosszú hétvégére is ideális cél. Iratkozz fel ide a YouTube csatornámra, és fedezd fel velem Erdély kapuját, hegyeket, várakat, tavakat és titkos szurdokokat mindössze fél napnyira Magyarországtól.